lassú gonosz. Hát, igen. Ez nálam túl van a határom. Kész egy zsepit, Ricsi? Van nálam még? Még nem töröltem a szalvettából. Könnyezik. Sziasztok! Ez itt a PS HT-kövé, ahol nem csak csípős érzéssel a számon távozhatunk, hanem megismertek egy újabb PS csapattagot, és véltek egy kicsit magatokkal a PS életérzésből. Mai vendégem Kis Dóra, HR igazgató, aki olyan neves vállalatokkal dolgozott együtt, többek között, mint a MOL Group, az Aegis, illetve a GE, ahol HR igazgatóként vagy tanácsadóként vitte a feladatokat. A mai epizód egy kicsit más oldaláról is bemutatja Dórát, hiszen viszonylag keveset tudunk a magánéletéről, úgyhogy ma erről szeretnék egy kicsit többet megtudni. Szia, Dóra! Szia, Ricsi, sziasztok! Hogy állsz a csípős ízekkel? Hát én alapvetően szeretem a csípőset, a nagyon csípőset nem, tehát a Sudden Death nevű, az nálam nem jön be. Hát nem árulok el akkor mindent a végéről, lesz majd itt tapasztalás, azt hiszem. Akkor lehet, hogy a végén elköszönsz tőlem, végleg. Vagy te tőlem. Kóstoljuk is meg az elsőt, jó, Dóra? Nem baj, ha nem érzek csípőset. Jó. Pici, pikáns. Igen, meg nem is raktam azért olyan sokat, hogy nehogy itt megkapjam magamét. Említettem, hogy viszonylag kevés dolgot tudunk rólad. Az egyik ilyen dolog, amit egyébként tudok, hogy nagyon szereted a kutyusokat, és volt is 2 ilyen szőrös, szeretett gombócod. Volt, igen, 16 évig voltak kutyusaim. Egy Golden Retriever, meg egy Labrador. Hát akkor nem is olyan kis szőrgombócok voltak. Összesen több mint 60 kilót nyomtak. Az méretes jószágok. Melyek a kedvenc, vagy ilyen legszebb élményeid velük kapcsolatban, illetve mit tanácsolnál mondjuk egy kezdőgazdinak, aki még nem volt kutyás? Az egyik nagyon kezdeti, vagy tényleg a legelső élményem a Golden Retriever fiúkutyushoz kapcsolódik, mert amikor őt választottuk egy alomból, akkor először nem őt választottuk, hanem egy olyan kiskutyát nézegettünk, akinek a egyik tapancsa félig rózsaszín, félig barna volt, és akkor ő ilyen kis különleges volt. Ám de, amikor elmentünk, mert már elhozhattuk őt haza, akkor ott egy családi házban születtek ezek a kutyuskák, akkor ott az ő gazdiukkal, tehát az anyakutyus gazdiával, az ő verandájukon leültünk a lépcsőre, és ott beszélgettünk, meg néztük ott a többi kiskutyákat, és akkor egyszer csak jött az én majdani Totóm, fogta magát, és betelepedett az ölembe. És akkor ez itt el is dőlt, hogy ő választott engem. És mi lenne így a tanácsod esetleg? Ezt pont a napokban beszélgettem valakivel, aki már évek óta nagyon szeretne kutyus, de mindig vagy a kert, vagy a valami visszatartja ettől, meg egy kicsit a felelősség is. És azt mondtam, hogy ugye hozzánk mind a 2 kutyusunk pici kutyaként került, tehát csecsemő kutyaként, vagy ugye amikor már elhagyhatta az anyukáját, hogy minden teljesen természetessé vált, ami velük kapcsolatos volt. Tehát soha egy pillanatig nem éreztem azt, hogy akkor ez teher, vagy gond, vagy úristen, most mit csináljak, hanem azt gondolom, hogy valószínűleg ilyen tehát ez az anyai ösztönbe tud kapcsolni a babakutyáknál is. Tehát ezt, hogy ne aggódjon, mert hogy ez működik és jön, és mindent meg fog tudni oldani. Ha megrágja a hangyamérget, azt is meg fogja tudni oldani, hogy mit kell akkor csinálni. Igen. Én nekem az egyik tanácsom egyébként másik kutyásként, hogy fogadjanak örökbe. Nekem hatalmas élmény volt mind a 2 jószágunkat. Az egyik a téren szegődött mellém és kísért haza. Ő is téged választott. Igen, ő is minket választott, és a másik pedig egy ismerősön keresztül az erdő széléről. És megláttuk, kerestünk addig, mert a másiktól el kellett búcsúznunk előtte egy pár hónappal sajnos. És őt megláttuk, a többi az nem hozzánk illett, és őt megláttuk és elhoztuk. Úgyhogy igen. És a feltétel nélkül szeret, amiről sokszor beszéltünk már. Én nekem egyébként a következő, így a szeretetre visszatérve a kedvencem a szószok közül, úgyhogy remélem neked is ízleni fog.
Ez a zöld, ugye? Igen. Ez finom. Na, most kezd csípni. Megjött. De azért ez még szerintem teljesen baráti. Azt hiszem, én jobban tartok tőle, mint amennyire csípősek, de majd Szerintem is. Jó, most érzem. De jó, rendben van. Mondj kérlek egy meglepő tényt magadról, amit mondjuk kevesen tudnak a cégnél, vagy akár a csapatban is, illetve hogy mi a szuper képességed? Hát ez lehet, hogy összefügg. Ez a tánc témakör, és ennek sok rétege van. Azt gondolom, hogy ami mondhatjuk azt, hogy akkor meglepő, az tehát idén kezdődött, de hogy akkor így időben felvezessem a történetet, hogy én így fiatal felnőttként kezdtem el táncolni, és akkor az ilyen modern balett kategóriában, és akkor úgy éreztem, hogy én megtaláltam valamit, ami nekem nagyon-nagyon fontos. És azóta is a modern balett és a klasszikus balett az része maradt az életemnek. Nyilván a munka miatt voltak olyan évek, amikor nem annyira tudtam ennek élni, de ebben voltak intenzív időszakok, amikor mondjuk más táncműfajokkal felvérteződve, például tanultam steppelni, vagy akrobatikát, tehát volt emelésóránk, szaltóztunk. No, de hogy volt a főiskolás évek alatt egy amatőr táncegyüttesünk, ahol ilyen teljes estés műsorokat dolgoztunk ki. Igen. Meg ennek kapcsán lett is táncos működési engedélyünk, ami állítólag az nem tud elévülni, úgyhogy van nekem ilyen. Dora, akkor egy karácsonyi bulin esetleg egy fellépés? Hát nem, szerintem ezt érdemes így szétválasztani. Na, és akkor az, ami idén lett, és hogyha, nem tudom, még januárban valaki azt mondja nekem, hogy na, te ezt fogod csinálni, akkor nagyon nagyot mosolyogtam volna. Ám de tavasszal rám talált, vagy egymásra találtunk egy új műfajjal. Ez olyan, amiben nekem nincsen előtörténetem, ez a latin versenytánc, és ennek egy Pro-M versenyzés nevű műfaja, ami azt jelenti, hogy egy professzionális táncos egy amatőrrel, jelen esetben velem, tanítja az amatőrt, és versenyeznek együtt. Ez nekem is meglepő volt, nagyon tetszik, nagyon élvezem, és mostanáig 2 versenyen vettem részt. Ez Magyarországon még eléggé gyerekcipőben jár, úgyhogy a versenyek is akár Magyarországon van, akár nemzetközi versenyek, mert igen, tehát hogy úgy érdemes külföldről is hívni résztvevőket. És akkor, tehát ugye a latin táncokkal indulunk, én most 4 koreográfiával vagyok már felvértezve, és ma kezdjük az 5-et, igen. És 2 verseny van mögöttem. A verseny is olyan dolog, amiből azt mondta a tanárom és a partnerem, hogy abból is kell a kilométer, aláírom. Ez a 2 verseny, ez elég jól sikerült. Az első versenyemen, ez Budapesten volt nemzetközi verseny, ott 9 kategóriában indultam, és mindegyikben első helyezést értem el. Gratulálok! Köszönöm. A másik, az pedig múlt hétvégén volt Bécsben. Ez is egy nemzetközi verseny, ott 5 kategóriában neveztünk, és abból 1 második helyet értem el, és 4 első helyet. Hát ez csodálatos! Hát én is úgy voltam vele, igen. Ez nagyon jó. Ez nagyon sok örömet ad nekem. Nem véletlenül mondják a tánc, hogy egy olyan művészeti forma, ami az önkifejezésnek talán az egyik legszebb eszköze. Igen, ugye nekem ez egyrészt, hát ha mondhatjuk úgy, hogy hobbi, tehát hogy olyasmi, ami nagyon kikapcsol és nagyon feltölt, ugyanakkor egy kihívás is, mert azért ezek a versenyek sok energia fel is készülni, meg egy verseny azért sokkit ki is vesz az emberből, mentálisan is, meg fizikailag is. Én sok sikert kívánok a további versenyekhez. Nagyon szépen köszönöm. Kíváncsian várjuk Február végén van a következő. Ha esetleg majd betekintést nyerhetünk egy ilyenbe, akkor ezek nyilvános versenyek, úgyhogy szeretettel látlak a közönség soraiban. Köszönjük a meghívást. Én a következő falatra hívlak meg, Dóra. Okay. Ez csípősödik már. Kicsit csípősödik, igen. Mi volt az édes csípés? Igen, a Musos Gergely a
sarki kínainak az édes savanyú, édes csípőséhez hasonlította, ami egyébként egy szerintem meglepően közeli találat, úgyhogy igen. Maradjunk még ennél a táncszer, egyébként ez nagyon érdekes. És, ugye ez nagyon sokat tudok róla beszélni. Akkor egy kicsit szűkebbre fogom a kérdést, hogy mi az, amit adott ez a szakmai életedhez? Mert azt gondolom, hogy nem lehet elválasztani az embernek az ilyen szintű sport tevékenységét a professzionális szakmai életétől. Ez abszolút így van. És nagyon sokat adott. Tehát ugye a balett az egy olyan műfaj, ami nagyon szigorú, egyfolytában arról szól, hogy a fizikai határaidat feszegeted, de szó szerint. Tehát akkor csinálsz valamit jól balettban, ha nagyon fáj és nagyon izzadsz. Tényleg. Tehát, hogy ez megadta nekem azt a kitartást adta egyrészt, az alázatot, mert anélkül nem lehet, de azt hiszem, hogy az egyik tánchoz, hogy minden tánchoz szükséges, minden ilyen újnak a megtanulásához. Az új helyzetekhez való hozzáálláshoz is azt gondolom, hogy kell alázat, kell a kitartás, kell az, hogy az ember tudjon fókuszálni, és kell, hogy a cél a szeme előtt lebegjen, és megtegyen mindent, amit tőle telik azért, hogy elérje a célt. Hát talán azt hiszem ezeket adta, vagy adja nap minden. Meg örömöt is, tehát hogy tudni azt, hogy ezeken a lépéseken haladva öröm a jutalom. Igen, ahogy szoktuk mondani, az a hard work always pays off. Igen. És akkor nyilván ez különböző, hogy kinek mi az, ami a pay-t jelenti. Igen. Hát azt gondolom, hogy ezt láthatjuk rajtad a hétköznapokban, ezt a fókuszt. A következő se fog szerintem letéríteni itt a pályára is, és visszatérve még mielőtt elkezdtük a felvételt, azt mondtad, hogy azért élvezni is szeretnéd, de most mondtad, hogy azért a tánc közben, balett közben azért erősen ott sem minden arról szól, akkor a fájdalom és az élvezetet együtt jár szintén. Oké, ő a melyik? Ez az alapárdos. Ezek mind ilyen alattomosak, hogy amikor már azt gondolod, hogy ez nem is csíp, akkor megmutatja. De ez még jó, ez még határon belül van. Szerintem. Azt hiszem innen jönnek majd a feszegetősebbek. Érdekes lesz, de nem lövöm le. Oké. Több mint 20 éve vagy azért a hárszakmában. Azt gondolom, hogy nincs új a lap alatt, tehát hogy mindent láttál, szerintem már mindent kipróbáltál. Mi az egy dolog esetleg, amit azt mondaná, hogy innentől kezdve egy dolgot csinálhatsz, akkor te ezzel foglalkozni egy területen belül? Én azt gondolom, hogy nincs ilyen, mert én nagyon szeretem azt, hogy átfogóan foglalkozom a HR minden területével, most már hosszú évek óta, tehát hogy nem szeretnék szűken egy valamelyik részterületre fókuszálni. Amikor felkészültem a LinkedIn profilodra, néztem, és ott is ugye sok olyan projekt volt, amit valami építeni kell. Igen. Tehát, hogy akkor ezek a feladatok azok, amik a szívedhez közel állnak? Igen. Én olyan valaki vagyok, aki a szakmában is szeretek alkotni, nem csak a táncparketten, vagy hogy azért nyilván elsősorban a szakmában, tehát szeretek valamit újra gondolni, jobbá tenni, tehát alapvetően mindig ez a szándék vezérel. Nyilván ami jó, azt nem kell megjavítani, de hogy mindig lehet olyat találni, amiből lehet jobbat, többet, minőségibbet kihozni. Tehát én azt is, ha olvastad a LinkedIn profilomat, tehát hogy én azt tapasztaltam meg az évek során, vagy azt csatolták vissza nekem azok a vezetők, akikkel dolgoztam, hogy én egy katalizátor vagyok. És ez is a jó, hogy utána, tehát hogyha nem tudom, akár egy egyén megtanulta azt, amit meg kellett tanulni a szakmából, akkor ő járja a saját útját. Ezzel a katalizátorral egyet tudok érteni, amióta együtt dolgozunk, szerintem ezt én látom napi szinten. Félúthoz érünk, Dóra, ezzel a falattal. Én azt gondolom, hogy ez még egy abszolút tűrhető. Most már tudom, hogy ki kell várni a hatást. Nem mersz előre elhamarkodottakat mondani. De most azt kell mondjam, hogy akkor az előző bemelegítések rendben voltak, mert ez most nem ütött. Jó volt felépítve az edzésterv, nem Dóra? Abszolút, tökéletesen. Sokszor kiemelt, hogy a
PS-nél a tudás megosztás és a képzési rendszer az kiemelkedő és egyedülálló a piacon. Mitől egyedülálló egyébként? Hát én azt látom, hogy az egyik óriási érték az, hogy a munkatársak adnak át egymásnak tudást szervezett formában. Tehát ugye vannak olyan kollégáink, akik a munkájuk mellett belső trénerként dolgoznak, és a felépített képzési rendszeren belül bizonyos témakörökért felelnek, és a saját tudásukat adják át. És ez számomra két szempontból is nagyon nagy érték. Egyrészt az, hogy a saját tudását adja tovább, és nyilván ezzel az ő tudása is tökéletesedik, hiszen tudjuk azt, hogy amikor aki kipróbálta, tehát amikor meg kell tanítani másnak valamit, akkor azért nagyon ott kell lenni a szeren, és ezzel az egyén is gazdagszik. Illetve az, hogy ők ezt a munkájuk mellett, a mindennapi nem kevés feladatuk mellett teszik rendszeresen. Ettől nagy dolog ez az én szememben. Tehát ez az egyik, amiben azt gondolom, hogy erősek vagyunk. A másik nagyon jó dolog, amin most éppen dolgozhatunk, és ugye az hogy hatunk, tehát hogy ez megkapja azt a figyelmet, amire szükség van. Ugye a stratégiai projektjeink közül az egyik, az a Leadership és People Developmentre fókuszál, aminek az első felében vagyunk most benne, hogy felépítsünk egy új vezetőfejlesztési képzési rendszert. És nagyon jó látni azt, hogy a vezető munkatársak hogyan köteleződtek el emellett. Ugye azt csináljuk, hogy szeretnénk minél személyre szabottabb képzéseket, tehát minél célzottabb képzéseket kialakítani. Ehhez ugye nagyon pontosan kell ismerni, hogy akkor mik azok a területek, amit megerősíteni kell, mik azok a szakmai vezetői területek, amit érdemes fejleszteni, és ehhez felméréseket végeztünk tesztek segítségével, ugye minden vezető munkatársunkra, tehát hogy több mint 140 kollega ment ezen végig, és azt kell mondjam, hogy csak egy-két munkatárs volt, aki azt mondta, hogy ő köszöni, inkább nem. Ez nagyon nagy dolog egy ekkora vezetői csapatnál, és ez számomra mutatja is az érdeklődést, az elköteleződést ebben az irányban. És akkor most tartunk ott, hogy meg tudjuk nézni az összképet ezekből a felmérésekből, és erre fogjuk tudni igazítani a képzéseket. Nagyon, nagyon izgalmas dolog. Én kíváncsian várom, mert volt szerencsém nekem is kitölteni az egyik ilyen tesztet. Még nem tudjuk, hogy merre fog sodorni ez az áramlat bennünket, de várjuk. Úgyhogy... Sokan, akikkel így beszélgettem a tesztek után, azt mondták, hogy nekik már az nagyon sokat adott, hogy ugye mindenki kapott egy egyéni visszajelzést egy komoly szakembertől, és hogy már ez sokat tett hozzá ahhoz, hogy ő tisztában lásson akár saját magával kapcsolatban, vagy megerősítse őt azokban a dolgokban, amiről tudja, hogy abban jó, de hát ez mindig jobban esik mindenkinek, amikor egy független szakértő is ebben meg tud erősíteni. Igen, jó a visszacsatolás. Szerintem egyébként ebben is erős a PS, hogy kapunk gyakran, akár napi szinten visszacsatolást, illetve ugye az előlépési, illetve az értékelési fél éves értékeléseknél is ugye kapunk rengeteg olyan kedves szót is, meg javítandó területet is, amivel tudunk fejlődni. Lépjünk egyet feljebb szerintem itt a falatoknál is, Dóra. Oké, most meg kezdek félni. Én nekem ez a nem kedvencem. Jaj, ne ijedsz el. Öt gallér mögé. Nem vagyok tisztában, hogy a nyelvünkön hol érezzük a csípőset, nekem most egész nyelvem érzi. Én sem ezen gondolkoztam, hogy kéne ezeket tenni, hogy egyik oldalt eszem az egyik felét, vagy egyet itt, egyet ott, de még nem találtam rá a megoldásra. Sajnos ezzel nem tudtam. Ez nem volt jó. Nem. De hogy ízileg nem volt finom. Igen, ez a nagy bajom nekem is ezzel. Ez csak bántani akar. Köszi. Közös munkánk során azért rengeteget foglalkozunk azzal, hogy miért is jó a PS-nél dolgozni, ki miért szeret itt lenni. Szerinted mitől egyedülálló az a munkahely, miért szeretsz itt lenni? Kiválóan fogalmazták meg a munkatársak, amikor
Most legutóbb megújították azokat a vállalati értékeket, ami bennünket megkülönböztet más vállalatoktól, ugye ez az a 3 betűs, a UEP, mint Unique Employer Proposition. Igen. No, és hogy ebben, amit a vállalati kultúrával kapcsolatban kiemeltek, az nagyon sokat elmond, és ugye sok vállalati kultúrát ismertem meg a pályám során, és számomra is ez a nagyon nagy érték, hogy emberileg mi itt hogy vagyunk együtt. Azt, hogy számíthatunk egymásra, hogy csapatként dolgozunk együtt, hogy bízhatunk egymásba, és biztonságban lehetünk együtt dolgozva. Ezek azt gondolom, hogy nagyon komoly erőt adhatnak. És azért is vagyok ebben biztos, mert ha kinézünk így a irodafalán kívülre, vagy akár Magyarország határain kívülre, ezért ami mostanában megélünk, vagy hallunk, vagy megérint bennünket, tehát hogy ezeket látva is ez a biztonságérzet, ez az egymás, vagy ez az összetartozás érzés, ez bizony nélkülözhetetlen. Igen, és ez a biztonságérzet tényleg az utóbbi időknek a tanulság alapján is mindig az volt, talán a kommunikációnak az első részében jött, hogy akkor itt nem lesz senki, mindenkinek megmarad a munkája, mindenkire figyelünk, és tényleg up-to-date volt mindenki, hogy tudta, hogy mi fog következni. Igen, illetve amit én egy nagyon szerencsés különlegességnek látok itt, az, hogy amit a pozitív oldaláról nézve ez az összetartozás és a biztonság, a negatív oldalát nézve, ami nagyon sok helyen létezik, az az, hogy egymást bántják a munkatársak, tehát a hátba támadás. Tehát itt ilyen nincs, és ez nagyon-nagyon nagy érték. Azért fura egyébként ezt hallani, mert nekem úgymond ez az első komoly munkájám, és fel sem erült bennem az, hogy ez máshogy van. Oké, akkor igen, tudom, hogy ezt, amikor jön egy ilyen valaki, aki máshol is dolgozott, és mondja, hogy ez nem feltétlenül hiteles így, hogy te még nem tapasztaltad meg. Talán akik majd ezt meghallgatják, ők ezt lehet, hogy tapasztalták máshol, és ahhoz képest tudják értékelni azt, hogy ez itt egy ismeretlen dolog, és kívánom, hogy ez így is maradjon. Én azért gondoltam, hogy ezt megosztom, mert tényleg azért nem tudok szinte újat mutatni neked Ricsi, minden évben történik olyan azért, ami ilyen még nem volt. De ilyen szempontból, hogy szerintem láttál már rengeteget vállalati kultúrát, és tényleg nekem ez így, mikor ennyit tud az ember egyébként, meg körülötte van még más is. Jó, a következőhez egyébként nincsen különösebb kommentem, csípősebb egy kicsit. Itt is a türelem meghozta az élményt. De látod, lenyújtottunk előtte, hogy... Igen, csípett. De ez még jó, még ez nálam most kezdődik, azt hiszem, a határfeszegetés. De hát úgy növünk, hogyha veszegetjük. Hozzá vagyok szokva. Említetted már egy előző gondolatban, hogy részben miért választottad ugye a PS-t. Elmondod a másik felét is esetleg, hogy is kerültél ide hozzánk egyébként? Egyébként egy fejvadász keresett meg a lehetőséggel kapcsolatban, és már az interjúk során beszélgettem egy kedves barátommal arról, hogy akkor ez a lehetőség van, és az derült ki, hogy ő nagyon régóta ügyfélként, akkor még ügyfélként dolgozott együtt a PS-sel, és konkrétan Diósi Anettel, és nagyon jókat mondott, úgyhogy ez egy nagy megerősítés volt, amikor még így gyűjtöttem a benyomásokat erről a lehetőségről. És hogy miért? Tehát ugye az egyik az a szakmai izgalom volt, hogy itt egy jó alapokból kell tovább építkezni, hogy minél inkább támogassa az üzleti célokat az, ahogy a HR működik.
A másik dolog az pedig az emberi oldala, hogy amit megtapasztaltam így Jánosékkal való beszélgetésekből, amit így akkor ügyféltől hallottam. Tehát, hogy... Visszaigazálták az érzéseidet. Igen. Örülök, hogy neked is egy kellemes interjú élményed volt. Akikkel eddig beszélgettem, mindig azt mondták, hogy itt jó interjú élményeik vannak, úgyhogy... Utolsó 3. Itt én úgy emlékszem, hogy ez nem annyira kellemes. Most már félek. De ez egy jó megálló a másik 2 előtt. Oké. Alakul. Még bírom. Dóra? De félek, hogy akkor még nem tudom, jön ilyen, nem tudom, második hullám, vagy nem tudom. Szerintem sodród Zára, majd átmegyünk a hídon, amikor odaérünk. Oké. Beszélgettünk már kihívásokról, hobbiról, illetve szakmai oldalról is, de még azt nem tudom, hogy mi az, amit itt a legjobban szeretsz a munkádban, illetve bízom benne, hogy sok szép emlékkel bővültél már itt a PS-nél. Ezek közül, ha 1-2-t megosztanál, azt megköszönöm. Igazán örömmel, mert jó sok van. De hát valamiért, ami először eszembe jut, sőt, ami másodszor eszembe jut, azok bizony a HR csapathoz és a közvetlen munkatársaimhoz kötődnek. Az első, ami eszembe jut, az még nagyon az elején, amikor csatlakoztam, ugye akkor egy kész csapathoz igyekeztem én kapcsolódni. És azt javasoltam, hogy gondolkodjunk el együtt azon, hogy azon túl, hogy a vállalat üzleti céljainak megvalósulását támogatjuk, azon túl mi hogy akarjuk érezni magunkat, milyen HR-t szeretnénk mi együtt. És akkor ezt úgy csináltuk, hogy mindenki gondolkodott, és aztán összeültünk, akkor még csak a tárgyalóba, tehát az Arthur Andersenben személyesen, és egy flipchartra kezdtem el összeírni, amilyen gondolatokat hoztak a csapattagok, és ezeket csoportosítottuk így témánként. Nagyon-nagyon jól kirajzolódott, hogy akkor mi is az, ami fontos nekünk. Nem árulom el, hogy az is fontos volt, hogy a kiválóságon túl mi egymással is jól érezzük magunkat, amit így utólag mondhatok, hogy jól csináltuk. De, hogy akkor, ahogy ott írogattam a flipchartra, megnéztük, hogy ezek közül a tényezők közül melyikünk tud tenni, mert nyilván az, hogyha el akarjuk érni, akkor azért tennünk kell. És felelősöket írtunk az egyes témák mellé, és akkor nem tudom, volt olyan téma, amire azt mondta a csapat, hogy ezért ők, mint HR munkatársak tudnak tenni, tehát odaírtuk, hogy a mi. És akkor volt olyan persze, amiért én a feladatkörömből adódóan tudok majd tenni, és akkor odaírtuk, hogy Dóra. És akkor valaki azt mondta, hogy oké, de a Dórát írjuk ugyanolyan színnel, mint amit, mert oda tartozik. És akkor tudtam, hogy rendben leszünk. Ez aranyos. A másik, az meg néhány évvel ezelőtt, az nagyon, nagyon megható dolog volt. Minden munkatársam egy selfie-t készítettek, a selfie-n egy A4-es papíron egy betű szerepelt, amit mindenki saját maga rajzolt, ragasztott, színezett, és ezekből a betűkből egy szót raktak ki, és ezt a fotómontást elküldték nekem, és hát most is meghatódok, tehát, hogy az volt a felirat, hogy köszönjük. Én nagyon sírtam, amikor megkaptam ezt az e-mailt. De aranyosak. Ez tényleg nagyon, nagyon kedves. És akkor ami így cégszinten igazából évente 2-szer is tud az öröm érni, tehát amit nagyon szeretek, azok a promotion ceremonik. Mert hogy ugye ott mi történik? Tehát, hogy ott én azt gondolom, hogy azt ünnepeljük, hogy vannak évről évre sok olyan munkatársunk, tehát, hogy ott rendszeresen 50-60 munkatársnak gratulálunk, és miért gratulálunk? Azért, mert a tudásában gyarapodott, mert elég kitartó volt ahhoz, hogy ezt megtegye, és van egy akarása, amivel ezen az úton jár, és hogy ez nagyon szép dolog. Úgyhogy én nagyon szeretem, hogy ennek ott részese lehetek minden fél évben. Akkor azt még gondolom a cseresznye a tetején, amikor a csapatból valaki előlép. Így van, az a bónusz nekem, és hogy gyakran megtörténik az is, hogy az én munkatársaim közül is ott valakinek gratulálhatunk.
Igen, ez egy jó élmény szerintem mindannyiunk számára. Én bízom benne, Dóra, hogy a következő se lesz olyan borzasztó élmény. Szerintem egyébként múltkor cseréltünk itt a sorrenden, és szerintem így jobb lesz. Úgy emlékszem, hogy ez egy kicsit édeskéső volt, és ezért raktuk ide az utolsó elé. Hát lehet, hogy mindjárt megváltozik, de szerintem ez kevésbé volt durva, mint az előző. Lehet. Vagy már elfáradtak a ízlelőim. Egyik másik nem is se tudtuk megállapítani. Én nem tudom, hogy a Gergelyen mit hoztunk össze, mert patakokban folyt a könnyünk konkrétan, annyira Nekem is csípelt. alakul, és lehet, hogy ezt nem merem már kézzel. Szerintem semmiképp. De most nagyon, nagyon kellemesen bírjuk szerintem. Végére hagytam egy magamnak mindenképpen nagyon nehéz feladatot, említve ugye a felvezetésen is, hogy viszonylag keveset tudok rólad. Kérlek, mondj nekem 3 állítás, 2 igazat és 1 hamisat. Oké. Én megpróbálom kitalálni. Rendben. Tanultam arabul. Táncoltam a Városmajori színpadon. Éltem Líbiában. Hűha! Azt tudom, hogy léptél már föl viszonylag, hát nem viszonylag komolyabb közönség előtt. Hogy éltél a Líbiában, és tanultál el a arabul. Szerintem a táncos az igaz. Szerintem tanultál arabul, Dóra. És csak szerettél volna kint élni Líbiában, nem tudom. Hát nem szerettem volna, de éltem. És nem is szerettem ott élni. Ott iskolában tanultam arabul. Tényleg? És nem a Városmajori színpadon volt az a táncolás, hanem még a budai parkszínpadon, amikor ez létezett. Behúztál itt a csőbe ezzel a táncossal. Hát akkor én azt szerintem fejeljük meg, vagy legalábbis én megfelelem, mert elbuktam mindenképp ezt a kihívást, úgyhogy... De a logikád jó volt mindenképpen. Logikám jó volt. Bevállalsz még egy cseppet, vagy azt gondolod? Én nekem köszönöm, amit rátettél, azt gondolom, hogy az elég lesz. Én meg kell, hogy büntessem magamat, úgy látszik. Ne bűnhődjél, kérlek. Na nézzük. Fú, ez ilyen lassú gonosz. Hát, igen. Ez nálam túl van a határon. Kezd egy zsepit, Ricsi, van nálam még? Még nem töröltem a szalvéttámat. Könnyezik. Úgyis azt mondják, hogy a férfiak visszatartják a könnyeiket. Nem kéne. Jó, hát Dóra, szerintem kiválóan teljesítetted ezt a 10-es fogat kihívást. Szinte a szemed se rebbent. Egyszer egy podcastban valaki megkérdezi, hogy akkor mire vagyok büszke, szerintem ez ott lesz. Köszönöm szépen, hogy feszegetted a határaimat. Én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad ezt a meghívást, és szerintem hogy mindenképpen új oldaladról ismerhetnek meg a kollégák ezután a beszélgetés után. Mielőtt elbúcsúzok, azért itt van még egy kicsi az adás végén, hogy nehogy üres kézzel távozzál, és ezeket az élményeket újra átélhess. Ó! Válasz kellett magadnak egyet otthonra. Ezek is csípősek. Igen. Oké. Melyik a nem annyira durva? Mindegy. Fogalmam sincsen igazából. 5 választom. Csak tép ki nyugodtan. Így. Ő egy chili essencia. Handmade. Nagyon nagy láng van rajta, az. Csak reklámfogás. Csak reklámfogás. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést is. Én is köszönöm, fogy az egészséggel, és nektek köszönjük, hogy velünk tartottatok. Dórának, hogy elfogadta a meghívást. Iratkozzatok fel, kérdezzetek, akár tőlünk vagy Dórától, mi pedig igyekszünk válaszolni.
Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok! Sziasztok!